Közlekedési témával folytatjuk, két vendéget szólítok. Legin István, az Emberi Parkolásért Mozgalom alelnöke a vendégünk, és László János, a Kerékpáros Klub elnöke. Jó reggelt kívánok az uraknak! Jó reggelt kívánok! Kerékpárosok kontra autósok. Ugye fölmerült ez az ötlet, hogy a nagykörúton szüntessék meg a parkolósávot, és oda menjenek inkább a biciklisek, legyen ott inkább kerékpársáv. Ez egy állandóan felmerülő kérdés, állandóan felmerülő probléma. Az autósok szidják a bicikliseket, mert cikáznak, a biciklisek szidják az autósokat, mert nem veszik őket észre. Lehet itt egyetértés? Én hadd mondjak egészen mást. Ne próbáljuk meg. Kezdjük újra. Én egy többek közt közlekedés szakmai szervezetnek a vezető vagyok, a Magyar Kerékpáros Klub ezzel foglalkozik. Én nem vagyok kerékpáros. Én speciál László János vagyok. A másik, aki kerékpárral közlekedik, ő se kerékpáros, ő Kovács István. Aki autóval közlekedik, az sem autós. Merőben tiltakozom az ellen, hogy bármiféle vitát készténynek vegyünk. Nincs vita. Nincs feszültség autós és kerékpáros között. Van nagyon sok feszültség, rettentő sok feszültség van ebben az országban, ebben a városban. Többek között biztos, hogy Kovács István és László János között is előfordulnak viták. Én nekem a feleségemmel is előfordulnak viták. Tehát néhány alapot szeretnék rögzíteni, hogy hát ha tudunk utána beszélni fontos dolgokról, hogy mi az, hogy közlekedés, miért fontos a kerékpáros közlekedés. Nincs autós kerékpáros, az én véleményem szerint, és nincs ilyen vita, nagyon sok más vita persze van. Én ebben sok mindenben nem értek egyet. Tehát itt a nyilatkozatokban, ahogy a János is mondta, és a kritikálmasztól is elhangzik, nagyon szép lefestik az egészet. Ugyanakkor a háttérben rendszeresen az erőszak jön le abból, amit szerveznek. Tehát rengeteg, azért vettük fel a kesztyűt, ami a földre dobott a kerékpáros szervezet, a kritikálmász, mert rengeteg panasz érkezett a rendezvényeikkel kapcsolatban. Lezárják a félvárosnak a forgalmát, teljesen megbonyolítják a közlekedést, ellehetetlenítik, sok autós nem tud hazamenni, de nem csak autós, gyalogosok nem tudnak hazamenni, mozgássérülteknek, vakoknak rengeteg problémát jelent, nem tudnak tájékozódni. A BKV sok száz... Egy évben egyszer megrendeződő kritikát? Nem egy évben egyszer, bocsánat, most már negyedszerre történt a felfordulás a városban. De nem ebben az esztendőben, hanem ebben az esztendőben, a Margit hidat is a múltkor egy sáv le volt zárva, most is autós napon, tavasszal is volt, bocsánat, akkor harmadszorra. Tehát mégsem egy évben egyszer, szóval agresszívek a kerékpárosok. Úgy érezzük, hogy agresszívek. Ha megnézi a honlapját a kritikálmásznak, bocsánat, még nem fejeztem, de ha megnézi a honlapját a kritikálmásznak, ez a feszültség jön belőle. Ott állandóan mindenféle szabotázsakciókat akarnak szervezni, tehát hogyha a kritikálmász szeretnék kordában tartani, és hogyha ennyire nem az agressziót akarja, akkor a saját maga embereit kéne megfegyelmezni, és nem úttorlaszokat gerjeszteni. Meg lehet fegyelmezni le a dolgot. Én most itt, ha bárki, mit csinál, lefasisztáztunk volna, nem tesszük. Ha bárkit, személyiségjoga is, mindenféle. Én most itt elnézést kérek előre, visszafelé, mindenkitől, akitől ezt gondolom meg kellene tennünk, nem hiszem, és akkor most tudnánk tényleg beszélni közlekedésről. Én most biciklivel jöttem a Árpád híd, Budai hídfőjétől, elkezdtem számolni, hogy hány autóban ülnek egyedül, és nem tudtam végig számolni, de hogy 90% fölött van, az biztos. Talán akkor azzal kellene foglalkozni, hogy mitől válik jobbá egy közlekedés. Nem hiszem, hogy bárki azt állítja, hogy ma a városban lehet közlekedni, mármint embereknek. Az, hogy a körúton a Nyugatitól a Petőfi híd sarokig, mondjuk 1 óra reggelente az út autóval. Én nem gondolom, hogy ez egy jó közlekedés. Nem gondolom, hogy mondjuk Békés városáról, meg kéne kérdezni a polgármestert, közlekedésével az lenne a probléma, hogy most már lassan többen kerékpároznak Békés városában, mint Amsterdamban, hogy ott romlott volna a közlekedés minősége. Tehát jó lenne erről beszélni, hát ha most lehetőséget adtam azzal, hogy ezt az elnézéskérést itt egyszer mindenkor. De valószínűleg nem ez a vita, hogy mivel közlekedjünk autóval vagy kerékpárral, hanem inkább arra felé kellene kiutat találnunk, hogy megoldást keresnünk, hogy hogyan élhet egymás mellett autós és kerékpáros. Nincs autós és kerékpáros, ez a lényeg. Emberek közlekednek, nagyon fontos. Autóval, illetve kerékpárral. Meg gyalog, meg villamossal, meg busszal, meg nem közlekednek, ez a lényeg. Hogy mennyire, ugye mi szoktuk megkapni
kerékpárosok, idézőjelben, hogy nagyon szabálytalanok vagyunk. Tegnap ugyanennek a televíziónak egy másik műsora interjút készített velem, és este lement a műsorban, ahol is az volt, hogy látom-e, hogy ott mögöttem, és akkor hátra nézte, és mutatta a kép, hogy mögöttem egy kerékpáros nagyon szabálytalan közlekedett. Mondom, hogy nem látom éppen, de ezzel szemben látom, hogy az ön mögött álló autó, az például fölparkolt a tilosba a járdára. Azt nem mutatta a riport, ezzel csak azt szerettem volna mondani, hogy szabálytalankodunk, úgy általában szabálytalankodunk, nem igaz, és nincs ilyen felmérés, és merőben tiltakozom, és ez a baj, hogy ezzel foglalkozunk, hogy a kerékpárosok többet szabálytalankodnának, mint az autósok, és hogyha én kerékpárra megyek, akkor szabálytalan vagyok, és ha autóval, akkor nem vagyok szabály. Nincs ilyen, ebből ki kéne lépni, no, és lényegben kellene foglalkozni. Legin úrnak is. Én először is megköszönném a Jánosnak azt, hogy elnézést kért azért a nyilatkozatért, amit az ő egyik szervezőjük tett az internetes honlapon. Többek között az autósoktól elnézést kértél, említetted ezt a fasiszta szót, ami ott elhangzik, és ezt a mi szánkba adták, de ezt nem mi találtuk ki, megtekinthető a honlapunkon is ez a nyilatkozat. Ezen túl vagyunk. Ezen túl vagyunk, így van. Én azt szeretném, a János, úgy érezzük, hogy a János az egyetlen, aki tényleg kultúráltan szeretné ezt kommunikálni, ezt a kerékpáros ügyet, hogy ő ígéretet tegyen arra, hogy esetleg a legközelebbi felvonulásuk is úgy fog zajlani, hogy ne borítsa fel a város egész forgatagát, egész közlekedését. Ezzel a saját ügyüket is elrontják, tehát rengeteg ellenséget szereznek a közlekedők között. Nagyon jól tudjuk, hogy a Városházánál is a rendőrség nem biztosította a kivonulásukat a forgalomba. A legnagyobb forgalomba belevágottak, rengeteg kerékpárost oda szerveztek, és igen, minden biztosít. Ez balesetveszélyes volt. Én inkább arra vagyok kíváncsi. Nap alatt nem lehet közlekedni városban. Tényleg arról kell beszélni, hogy a Critical Mass napján nem tudunk közlekedni. Én is kerékpárral közlekedek, nem lehet haragudj. közlekedni ebbe a városban, mert tele van, több jármű van benne, mint ami elfér. Irracionális a közlekedés, nincs közlekedéspolitika, nincsenek egészséges közlekedési prioritások. De ez prioritások. nem az autósok bűne, ti meg az autósokra támadtok. Soha nem támadunk az autósokra. Igen. Csak végig kell nézni a honlapját a Critical Massnak. Említetted most is, hogy az autókban egy ember ül. Én is egyedül jöttem, és autóval jöttem. Tele a csomagtartom a szerszámommal, amivel egész nap dolgozni fogok. Én a Jánosnak szívesen felajánlom, hogy fölpakolom a kerékpárjára, és az az érzés, hogy az első 10 méteren összeesik azzal, ahol van. Azt hiszem, hogy ezt a vitát nem fogjuk tudni most megoldani, abba hagyni tudjuk lezárni, nem egyetlen kérdésre válaszoljon, kérem szépen nagyon röviden. Jónak tartanák-e azt, javulhatna a város közlekedése akkor, hogyha a kerékpárosoknak is kellene krecvizsgát tenniük? Én mindenképpen ezt ösztönözzük, tehát ezt szeretnénk, főleg azért, mert egyre több az olyan szakmai kerékpáros, például a futárok, akik kiemelkedően fegyelmezetlenül közlekednek. És nem csak azt szeretnénk, hogyha kresszvizsgájuk lenne, hanem balesetvédelmi oktatásban is részesülnének. László János? Nagyon fontos, hogy tanítsuk a gyerekeket már arra, hogy közlekedünk kerékpárral. Ez a megoldás. Köszönöm, hogy a vendégeink voltak. Köszönjük mi is.